amikor dobolunk, van egyfajta érzés, amikor mindenki mosolyog. Amikor dobolunk és játszunk, külvilág egy kicsit úgy elcsendesedik, és mindent elfelejtesz. Amikor az ember meghallja a batukáda zenét, elkezd táncolni, szinte teljesen átkerül egy másik tudatszintre. A szambának a lüktetése hoz az embernek meg a tánc könnyedséget. Tánc, zene, szórakozás, buli nap mint nap, és ez az, amit sugároz a zenekar. Az egész úgy kezdődött, hogy tanítványaimmal találtuk ki az egészet, most már mondhatom, hogy 6 évvel ezelőtt. És hallottam én már ilyen játszózenekarokat, de nem voltak partnereim hozzá. És kurzusokat, amiket én szerveztem, és tanítottam a srácokat, főleg kézidobolásra, hallgattunk közben ilyen felvételeket, és ott jött az ötlet, hogy kéne egy ilyen zenekart csinálni. De hát kellett valaki, aki elindít ezen az úton minket. És akkor az interneten találtam rá egy fazonra, egy brazil, aki Bécsben él, Fernando Paivának hívják. Fölvettem vele a kapcsolatot, és ahol most ülök, itt gyakorlatilag 6 évvel ezelőtt kezdtük el ezt az ő segítségével, 4 hétvégén keresztül jött el, 4 szombaton, ilyen 4-5 órás foglalkozások keretében. Valamikor nagyon régen egyszer hallottam egy zenét a tévében, meg láttam egy ilyen riportfilmben, hogy táncolnak erre a zenére. Hát nem tudtam, hogy akkor az mi. Aztán most már tudom, hogy az a szamba volt, Brazíliáról szólt ez a riportfilm. Amikor csatlakoztam ehhez a zenekarhoz, akkor hát viszont hallottam ezeket a ritmusokat, és hát azóta is nagyon tetszik, és hát egyre jobban elmélyülök ebben a ritmusvilágban, zenei világban. Az én szamba karrierem az magával a capoeirával kezdődött el, ami egy brazil harcművészet, ugye, és nagyon összefonódik a szambával. Egyre több tanártól kezdtem capoeirát is, szambát is tanulni, és végül most a Pimentához járok, a Brazil Kulturális Központba. Nála is szeretném ezt tovább folytatni. A Szekeres Janival dolgoztunk egy munkahelyen, és teljesen véletlenül beszélgettünk arról éppen mit hallgat, milyen zenét, és ő kezdte el magyarázni nekem, meg megmutatta ezt a zenét. Mondta, hogy ha szeretnék, akkor jöjjek le egy próbára. Hát ez így is történt. Ezek nagyon fontosak, a nagy dobok. 3 fajta méretben használjuk őket, és így 3 szólam is van a 3 hangmagasság miatt. Ez nagyon fontos, ez adja meg az alaphangzást a batukádában. Úgy szól, mintha basszusgitár szólna, egy egyszerű kis basszus szólam. Ez az úgynevezett caixa, ez olyan, mint egy hagyományos pergődob, de hát alumínium teste van, hogy könnyű legyen, kicsit más a hangolása is. Akkor ez, amin én játszottam, ez a repinik. Ezzel szólókat, egy ilyen vezérhang megy végig, ezt játszom ebben. Szintén verővel játszunk ezen a kolompon is. Van még nagyon fontos hangszer, ez a tamburim, ez a kis kerek kis dob, amit avval a sokágú verővel játszunk. Nekik nagyon fontos szerepük van a szambában. Különösen jó ezt a zenét művelni, mivel többen csináljuk. Többen dobolnak egyszerre, az egy nagyon jó érzés. Egy olyan színvilágot hoz, amikor úgy valahogy olyan ereje van a közösségnek. Nagyon érdekes emberekből áll, tehát mindenki máshogy áll hozzá az élethez, de ugyanaz a lüktetés, ami benne van a szambában, ez az életérzés, a vidámság, a teljes átélése az egész hangulatnak, az mindenkivel benne van, és hát ez az, amit sugároz kifelé is, és ez nagyon jó. A Lánchídnál volt egy Critical Mass, egy kerékpárverseny, ott játszottunk, és ott egy brazil házaspár odajött, és azt hitte, hogy mi brazilok vagyunk. Szamba és a karneváli szamba között a legnagyobb különbség szerintem az, hogy eleve a karneváli szambát inkább a karneválokon táncolják. Hatalmas ruhákban, teljesen más az életérzés, egy hatalmas buliról szól az egész. Az utcai szambát pedig az ember akár bármelyik riói utcán is megtapasztalhatja, ahol ezt a zenét hallja, és megáll, és elkapja magával ez az érzés, és ha kell, akkor kis kosztümben, öltönyben neki áll táncolni. 3 napon Brazíliába? Hát
egyrészt biztosan fölmennék a Corcovado hegyre megnézni a megváltó Jézus szobrát, az nagyon érdekel. Aztán Copacabana Beach az is egy olyan hely, ahová nagyon szívesen elmennék. A harmadik napot városnézés, ilyesmik. Nagy élmény lenne az biztos. Hát meghallgatnék biztos egy Batucada zenekartól lenne valahol. Nagyon szeretnék egyszer egy karneválon valamelyik szambaiskolának a ütős zenekarával felvonulni. Ezt én nagyon szeretném. Amikor dobolunk és játszunk, akkor úgy a külvilág egy kicsit úgy elcsendesedik, és mindent elfelejtesz, és tényleg csak arra koncentrálsz, amit éppen játszol, és csak a zenére, és ez nagyon jó érzés. Amikor dobolunk, van egyfajta érzés, amikor úgy mindenki mosolyog, és akkor nem gondolunk semmi másra. Lüktetés, vidámság, az, hogy éljük úgy az életet, ahogy akarjuk, ahogy jól esik. Ez a Carpe Diem másképp átfogalmazva, a brazil verziója. A szambának a lüktetése hoz az embernek, meg a tánc hoz az embernek egy ilyen könnyedséget. És ez a könnyedség az, ami úgy megragadja az embert. Akkor az ember meghallja a Batucada zenét, amikor elkezd táncolni. Szinte teljesen átkerül egy másik tudatszintre, annyira hat rá ez a szívdobogásszerű ritmus. Átveszem teljesen, és akkor olyan, mintha felhőkön táncolnék.